Ha unatkozol és szeretnél küldetéseket teljesíteni, ranglistát vezetni, vagy ládanyitással eszméletlen skineket szerezni, és mindezt telefonon, akkor a leírásban lévő Google Play-es linkre kattanj rá. Sziasztok, itt vagyunk egy olyan videóban. Ugye megint ez a wtfskins.com, már volt ilyen videó a csatornán, ott fent az i betűnél megnézhetitek. Rámentek, bejelentkeztek, ugye már be vagyok jelentkezve, rámentek itt arra, hogy free, és itt tudtok ingyen pénzt szerezni. Itt az affiliate kódhoz beírjátok, hogy mzoli, rámentek arra, hogy claim, és kaptok ingyen 40 centet. Ez nagyon fontos, srácok, írjátok be, mert hogyha minden igaz, ezt a 40 centet ki tudjátok venni. Az előző videóban legalábbis így volt, nagyon sokan visszajelezték, hogy ki tudták venni, próbáljátok meg. Ha véletlenül nem így van, akkor bocsánat, lehet azóta megváltoztatták. Tehát, van itt nekünk egy olyan, hogy crash, meg roulette. Az oldal adott nekünk egy kis zsozsót, hogy játszunk. Ja, meg még van olyan, hogy upgrade is, ahol múlkor nem volt roulette. Na, ez zsír. Tehát az előző videóban két játék volt, most már három is van, mindhárman fogunk akkor játszani. A kedvencem nekem az akkor is az upgrade, tehát ezen többet fogunk játszani. Menjünk sorba szerintem, rámegyek a crashre, és ugye van nekünk itt 534 gemünk ez az oldal alatt. Nagyon szépen köszönöm neki, cső! És akkor 534. Ezzel azt kell csinálni, hogy én például beírok ide egy 34-est, rámegyek a kis gyémántra, és fel van nekünk itt éve 34, remélek arra, hogy mire megyek rá. Fú, az előző videóhoz képest már azóta kicsit megváltozott az oldal. Tehát én beraktam ezt a 34-et, én remélek erre, hogy remélek erre a kis gemre, amit itt berakott, és megvárjuk, hogy kétszeresig menjen fel. Egyébként itt írja a skint, hogy mit tudsz már nyerni, hogy igazából itt nem kétszeresig, várj, mindjárt elmondom, csak menjen fel kétszeresig, létszik, menjen fel kettőig, és ott egy kés, ez az ott a kés, ott a gut knife. Igen, tehát ez arról szól, 2,42-re be is fagyott, hogy te beraksz egy bizonyos mennyiségű pénzt, és ugye gemet, és te azért skin kapsz, nem pedig pénzt érted, de látom, hogy pénzt is kaptam, 10-et. Mindegy, elég érdekesen van megoldva, ja, amit láthatjátok, skint is, pénzt is kaptam. Jó, megvan egy kés, nagyon zsír. Jó, rakjunk fel 50-et, én azt mondom, kicsit durva lesz, de rakjunk fel 50-et, és várjunk meg egy kétszeresig, oké, várjuk meg a kétszerest. Ott egy Asimov, kés, oj, mennyi kés, megint kés, ott egyébként ott oldalt lehet látni, mit lehet még nyerni. Ja, 1,43-nál elbukott. Jó, hanyagolom most akkor ezt, mondjuk rulettezni egy picit. Most itt felraktam 10-et, hogyha minden igaz, rakjunk fel a másikra is 10-et, és rakjunk fel egyet a zöldre, hadd lássuk, beadja a zöldet. Ugye mindig itt kell beírni, hogy mennyit szeretnél felrakni, és utána rá kell menni az adott színre. Itt van piros, szürke, meg van zöld. Igen. És ez kérlek szépen, hát ez egy szürke lett, és mennyit kaptunk vissza? Várjál, most mínuszba vagy pluszba vagyunk? Ó, igazából most nem számoltam, mindegy, ne rakjunk ennyire, rakjunk szerintem, mennyink van? 439, 39-et rakjunk is rá, akkor én szerintem. Mire rakjunk 39-et? Rakjunk szerintem a pirosra 39-et, én megpróbálom a pirosat. Reméljük, hogy beadja, és akkor az egy kétszeres lenne. Tehát akkor a pirosat, légy szíves, a pirosat, és a szürkén állt meg. Jó, akkor ezt vissza kéne szerezni, amit elbuktunk, menjünk vissza 500-ra, valahogy vissza kéne menni 500-ra, én megint a pirosban bízok. Légy szíves, add meg a pirosat, kérlek szépen. Egyébként valahogy van egy hyperbiszünk, srácok, eléggé furcsán működik amúgy az oldal, tehát én tényleg nem tudom, hogy itt mi alapján szerezzük a skineket, de mindegy, ez egy kicsit furcsa. Piros, ez az. Ó, az pont beállt a piroson, ez az, és kaptunk egy marble fade-et, egy gut knife marble fade-et. Még mindig amúgy ezen a hyperbeast-en gondolkodok, hogy mikor kaphattuk. Jó, játszunk egy kicsit, tekerjetek vissza a videóban, és nézzük meg, hogy mikor kaptuk ezt a hyperbeast-et, és írjátok le kommentben. De tényleg, ami nagyon kíváncsi vagyok. És akkor itt vagyunk a kedvencemnél, az upgrades-nél. Itt ugye van most jelenleg 350-ünk, tegyük fel, én berakok most 50-et, így. És én választom ki, hogy hány százalék esélyem legyen arra, hogy nyerjek, és itt ugye ki is írja, hogy mit tudok nyerni én azért a százalékért. Ugye minél lejjebb visszük a százalékot, annál nagyobbat tudunk nyerni, de hát ugye például 20%-unk van ahhoz, hogy megnyerjük ezt a lort, az kevés. Én azt mondom, srácok, hogy ez a gut knife fade, ez nagyon tetszik, és van rá 45% esélyünk, tehát ez a gut knife fade, ez nekem nagyon tetszik. A fade az nekem mindig is egy kedvencem volt, tehát 50 dollárt most lássuk 45, inkább 46%-kal, hogy bead, de hát nagyon reméljük, és léci, ott van, ez az, megvan a gut knife fade-ünk. Ha szeretnénk, akkor ezt is tovább tudjuk játszani, de nem, a késeket én meg szeretném hagyni. Hogy már van egy teljes kés kollekciónk, tehát ez már elég durva. Ja, még igazából profitba is vagyunk, tehát ugye a videó kezdetéhez képest. Jó, 100, most egy kicsit nagyba játszunk, legyen 100, és lássuk, hogy miket tudunk nyerni. Basszus, 39,11%-on ez a Tiger Tooth, ez... Olyan jól néz ki amúgy ez a skin, ez nagyon tetszik, M9 bajoneten is, gut knife-on is, azt hiszem van mindkettőre, nagyon tetszik ez a skin, tényleg. 39%-unk van, és azért fel van téve 100 dollár, tehát ez, hogyha nem jön be, akkor... Mehet a 100 dollárral a Tiger Tooth, 40%!
Nem hiszem el! És ott van beadta a Tiger Tutot, jó, én lefosom magam. Nézzétek már mennyi skinünk van, és még mindig van 200 dollárunk. Ugye ahány gemünk van, annyi dollárnak felel az meg tulajdonképpen. Térjünk vissza Crashre egy kicsit, és tegyünk be, maradjunk az 50-nél. Jó, maradjunk az 50-nél, és várunk egy 1,5-szöröst, és akkor fogunk kapni plusz 25-öt, értitek? Jó, tehát én most itt berakok 25-öt, nagyon jó, szépen felrakom a potot, és akkor 1,5-ig léci, legalább 1,5-ig menj el. 1,5-ig, léci ne bukjál hamarabb 1,5-ig. Ez az ott van az 1,5 és ez egy AVP Asimov, nagyon jó, itt ugye bal oldal tiltás. 1,72-n el is bukott, nagyon jó, van egy Asimovunk. Csak így easy-be megszereztük azt az Asimovot. Csak így. Oké, okay, vissza az upgrade-hez. Van 176-unk, és én azt mondom, hogy ezt a 76-ot tegyük is szépen fel, és nézzük meg, hogy miket tudunk nyerni. Játszunk szerintem most egy nagy százalékkal, 76% esélyünk van, hogy 76-ból 89-et csináljunk. Nagy százalékunk van, tehát tényleg nagy százalékunk van, hogy nagyot profitáljunk, mert azért majdnem... Hát igen, több mint 10 euró profit, és ez a Tiger Tut, ez annyira jól néz ki, ha már van egy bajonettünk, legyen egy gutknife-unk is, én azt mondom. Add be a Tiger Tutot, légy szíves, ne legyél velem, köcsög, és beadta, ennyi. Jó, mondjuk igaz, hogy volt 76%-unk rá, de ott van, ez a lényeg. Én nem tudom már, de rengeteg profitban vagyunk, de tényleg, csak így sorba adja be fel az itemeket. Oké, okay, én azt mondom, hogy ne is húzzuk tovább az időt, van még itt 100-unk, ezt szépen rakjuk is be, és nézzük meg, hogy mit tudunk nyerni. Srácok, 30% esélyünk van, hogy egy ilyen marble fade-et elhozzunk. Én imádom ezt a skint, volt Flip Knife-ra egy marble fade-em legalább egy évig, annyira szerettem azt a skint. De tényleg annyira szerettem, ugye, olyan szépen, pirosan, sárgán, kékken, ott virít a skin, tényleg gyönyörű. 30% esélyünk van. Mit mondtok, menjünk rá, vagy ne? Jól van, menjünk rá. Menjünk rá, azért vagyunk itt, hogyha még el is bukjuk, szerintem akkor is profitban vagyunk, mert tényleg elég sok skin jött. Na de akkor ne is húzzuk tovább. 100 dollár és 30% esély. Oda sem merek nézni, én komolyan elmegyek. Tehát rámegyek arra, hogy upgrade. Sziasztok! Elmentem. Cső. Lássam. Oh! Hogy? 30%? Egy... Na jó, 30%-kal beadta. Ekkora sikeres gamblingem szerintem még nem volt az egész ládanyitós, upgrade-elős, cségó gamblinges karrierem során. Ez most... Ez már nincsenek szavak, de komolyan mondom. Jó, tehát én tényleg kirekteltem, srácok. Én... Jó, adjuk össze szerintem, hogy összesen mennyit nyertünk. Na jó, én összeadtam. 534-ről annyiról indultunk, 927. Jézus atyaságos szent Krisztus. Na jó, ez tényleg nagyon egy sikeres videó volt, ez szerintem. Az is lesz a cím, hogy a legsikeresebb gambling videó. De tényleg itt mindent beadott. Tehát itt egyszerűen nem volt fail, azt hiszem ebben a videóban. És nem, még egyszer, srácok, ezek az oldalak nincsenek megriggelve. Tehát nincsenek egyszerűen, nektek is ugyanúgy annyi eséllyel adja be, mint nekem. Tehát a videósnak nincsen több esélye, mint nektek. Valós képet tükröz. Tényleg higgyétek el, mert vannak azért egy-két ilyen oldalak, például az Open Chego, nem ajánlom senkinek az oldal, de tényleg vannak ilyen oldalak, ez nem az, tehát tényleg ez egy megbízható oldal, itt is ki tudjátok venni azt, amit azt a freebe ott aktiváltok. Legalábbis az előző videóban az így volt. Oké, én el szeretnék köszönni tőletek, hát ez egy nagyon-nagyon-nagyon durván profit, nagy profit. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogyha tetszett, és szeretnétek még ilyeneket, akkor nyomjatok egy lájkot. Ezen a héten még jönnek egyébként ilyen videók, nagyon sok ilyen videó lesz, meg lesznek live-ok, tehát ott is várom titeket nagy szeretettel, és legyetek jók, addig is cső. Sziasztok! We'll be right back.